Visszanézve az életet, az elmúlt sulis éveket, a sok-sok emlék rengeteg, előttem végigpereg. Sok minden van a listámon, amit még meg kell csinálnom, és a legelején ez áll, még el kell búcsúznom. Életünk filmje, amit játszottunk ez években, és minden egyes barátunk itt lehet a premiéren. Sok mindent éltünk át, és a lista hosszú lenne, de mindenki szerepet játszott majdnem mindenben. Sok kaland várt sok fele, és mindegyütt mentünk bele, gyakran segítve egymást, és csak néha heccelve. És most már komoly képpel ülünk itt, búcsúztatva ezt a sulit, döbbenten figyelve, hogy közben mindenki érik. Visszanézve a képeket, az elmúlt sulis éveket, sok-sok ismerős gyermek, de mára már mind felnőttek, sírnak, nevetnek, egymásért kiállnak, büszkén hívják magukat egy összetartó osztálynak. Rendezők nélkül semmi sem jöhetne létre, bár az osztályunk volt mindig is a tanárok réme, de csak jó értelemben, és most látok sok fájó szívet, mert itt kell végleg hagynunk minden példaképünket. Itt leszünk egymásnak, hogyha végem már a dalnak, együtt mondunk búcsút ennek a sulis színpadnak, tudva, hogy együtt leszünk végleg, még ha vége is az évnek. Együtt voltunk fiatalok, és majd együtt leszünk vének. Visszanézve az életet, az elmúlt sulis éveket, látok sok fiatal gyermeket, akik álmokat kergetnek, egymás köré gyűltek, és közös dalt énekelnek. Bentről már mind tudják, hogy még